A piac reggel. Korán nyit a piac. Az árusok pakolnak. Friss kenyér illata száll. Zöldségek sorban állnak. Az emberek beszélgetnek. Valaki hangosan nevet. Megállok egy standnál. Almát veszek ma. Az árus kedves velem. Lassan sétálok tovább. Figyelem a mozgást. Él a tér körülöttem. A hegyi ösvény. Keskeny az ösvény. Kövek vannak rajta. Lassan haladok felfelé. A levegő egyre hűvösebb. Madár hangja hallatszik. Megállok egy percre. Lenézek a völgybe. Széles a kilátás. A fák mozdulatlanok. Csend vesz körül. Mély levegőt veszek. Folytatom az utat.